A Bogja Népzenei Együttes 40 éves jubileumi koncertjét szombaton rendezték meg a Toronyi Sportcsarnokban a tavaly elhunyt alapító és primás Földessy Jánosné Balrózsa emlékére. Torony és környéke számára Rózsa sokkal több volt egy kiváló zenésznél. Ő volt az, aki a népzenén és néptáncon keresztül erősítette identitásunkat. Erősíti most is. Mert mi lehetne erősebb kapocs múlt és jövő között, mint a hagyományaink, dalaink, táncaink. A magyar népzene nem csak dallamok gyűjteménye, hanem egy egész világ, amelyben benne rejlik elődeink bölcsessége, öröme, bánata és hite. Ma nem csak emlékezünk Rózsára, hanem folytatjuk azt, amit ő elkezdett. Ez a fesztivál hagyományteremtő céllal jött létre, hogy tovább vigyük az örökségét, hogy azok a dallamok, amelyeket ő is szeretett, soha nem merüljenek feledésbe. Kívánom, hogy ez az ünnep legyen méltó hozzá, hogy a Bogja zenekar további évtizedeken át szolgálja ezt az ügyet, és hogy mindannyian vigyük tovább ezt, amelyet Rózsa is őrzött, a magyar népzene és néptánc szeretetét. Képviselőtestületi ülésen Torony község önkormányzata úgy döntött, hogy a toronyi közösségi színtér felveszi Balrózsa, Földessy Jánosné, a Bogja zenekar vezetőjének, primásának nevét. Nagyon megtisztelő tulajdonképpen nekünk, mind a családomnak, mind az egész mozgalomnak, hogy itt lehetünk, és borzasztó nagyon jó gesztusnak ítélem azt, hogy a Rózsáról nevezték el ezt a házat, és hogy örökre fönnmarad a neve Toronyba. Azt hiszem, hogy ezt a rendezvényt pedig valójában megérdemli az emléke, hiszen amit letett az asztalra, egyrészt mint női primás zenekarvezető, tánckísérő, és nem utolsó sorban, mint népzenetanár, azt hiszem, hogy szinte utánozhatatlan Magyarországon. És nem csak itt, hanem Ausztriában is most már nagyon komoly zenekarok jönnek, és nagyon komolyan megy ez a magyar népzene oktatása is, és hát Burgenlandban megalakultak az első táncházak, szóval ez mind, ha a Rózsa nem lett volna, akkor az nem jött volna létre. Maga a rendezvény nagyon megtisztelő, minden barátunk itt volt, a teltház csodálatos, hát mit mondjak, föl vagyok dobolva. Tiszteletére és a Bogja zenekar 40 éves évfordulójára március 29-én emlékkoncertet és népzenei fesztivált szerveztek a település sportcsarnokában.